Sziasztok, Anzsi vagyok, üdvözöllek titeket a konyhámban. A mai videóban szeretnék nektek mutatni egy nagyon finom mentaszörp receptet, nem túl sok cukorral. És azzal szeretném kezdeni, hogy is lett nekem mentám. Én nem tudtam, hogy a menta az ennyire erős és túlélő faj, úgyhogy hát tavaly elcsábultam a Lidlben, úgyhogy vettem egy cserepes mentát, majd pedig kiültettem a szőlő alá. Tavaly nyáron nagyon szépen ki is száradt az egész, lemondom, jó, ott marad, majd tavasszal, ha a szőlőt csináljuk, akkor majd kiássuk azt is. És akkor tavasszal elkezdett burjánzani a menta, úgyhogy most itt az ideje, hogy egy kicsit visszább vágjunk belőle, mert most már nagyon elterjedt, és egy év alatt lett nem tudom hány szál mentám, úgyhogy most már csinálni kell belőle valamit. Innen jött az ötlet, hogy csinálok belőle egy kis mentaszörpöt. Valamint készítettem belőle mentalikört is, de arra még várni kell egy kicsit, mert annak állnia kell. Úgyhogy nézzük is, hogy hogyan készül a mentaszörp. Először is 3 liter vízbe beleteszünk 50 darab mentalevelet, és egy egész biocitromot, amit előtte megmostunk, és a mentaleveleket is lemostuk. Ezt egy éjszakára berakjuk a kamrába. Tehát amikor letelt az egy nap, akkor levesszük a tetőt, belöntjük a cukrot, 1 kilót, ha valakinek nem lenne elég édes, rakod bele többet is, szerintem 1 kiló cukor az elég bele. És teszünk bele 2 kis kanál citromsavat is. Tessék, tedd bele, köszönöm, na még egyet. Nagyszerű, köszönöm. És ezt most felforraljuk, körülbelül 20 percig főzzük, majd pedig ilyen szép kis csatos üvegekbe fogom tölteni. Egyébként bármilyen üvegbe lehet, ami bírja a hőt, ha lehet nem műanyagba öntsük, mert ugye az össze fog olvadni. Tehát amikor már így rotyog, cukor is elolvadt, kóstoljuk meg, óvatosan, mert forró, és utána lehet is leszűrni. Ha pedig szeretnénk zöld színt kölcsönözni neki, akkor egy icipici, egy csöpnyi ételfestéket tehetünk bele, az ízén nem fog változtatni, viszont nagyon jó színt fog neki adni. Egyelőre nem lehet megfogni, mert forró. És akkor ugyanígy járunk el a másikkal is. Nos, aki már korábban csinált mentaszörpöt, az tudja, hogy nem ilyen színe van. Ez egy icipici ételfestéktől van, amit minden további nélkül el lehet hagyni. Ilyen színe van a mentaszörpnek. Kicsit úgy néz ki, mint a bodzaszörp, de mentaszörp. Na, próbáljuk is ki, hogy milyen lett. Először is meg kell várni, hogy kihűljön a szörp, és majd csak utána borítjuk ki. Meg is vagyunk. 1/3-2/3 arányban hígította. Jó, igyál, igyál. Na, milyen? Jó? Igen? Kérsz még? Nem annyira édes egyébként, nagyon sok receptben 2 liter vízhez 2 kiló cukor van, szerintem teljesen felesleges annyi cukrot beletenni, mert így is nagyon finom, egy kis mentás utóíze van az egésznek, és halljátok a visszajelzést. Úgyhogy készítsétek el ti is, ha esetleg ti is úgy jártatok, ahogy én, hogy burjánzik a mentátok. Ha nem, akkor pedig, ha vesztek mentát, mindenképp azonnal át kell ültetni, különben kipusztul abban a cserében, amiben megvettétek, ez nagyon fontos. Remélem tetszett a videó, még egy nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és készítsétek el ti is ezt a mentaszörpöt, és írjátok meg kommentben, hogy hogy ízlik. Köszönöm, hogy itt voltatok! Sziasztok! Integessél! Ide, nézd, így! Integessél!
Ahogy.